Egy szív, egy vér nővérem, Iszméné. Vajon tudsz-e még oly csapást, mivel szegény apánk veszte után még nem gyötört meg Istenünk? Mert nincsen átok, szégyen, szörnyű kín, nyomor, becsületünkbe gázolás, mi rajtad és rajtam ne teljesült volna be eddig is. Városszerte most is miről beszél a nép? Milyen parancsot hirdetett ki a vezér? Mondd, mit hallottál? Vagy nem is tudod vajon kedveseinkre mi bajt szállat ellenfelünk? Én nem hallottam hírt kedveseink felől, se jót, se rosszat, amióta ketten itt elveszítettük két fivérünket, akik egymás fivérkezétől holtak egy napon. Az éjjel innen Argosz hada is elvonult. Utóbb semmiről nem tudok, ami engemet boldogabbá vagy szenvedőbbé tenne már. Jól tudtam én, és épp ezért hivattalak a kapun kívül, hogy csupán te halld a hírt. Mi hírrel jössz? Mi háborgatja lelkedet? Egyik fivérünktől nem vonta meg Kreón, mit a másiknak ád, a tisztes temetést. Eteoklészt, mint törvényes megszentelt szokás kívánja, eltemette, hogy a föld alatt hódolattal befogadják a holtak őt. De hírül vette mind a város népe, hogy az átkozottul holt Polüneikész nem szabad sem eltemetni, sem siratni senkinek. Siratlan! Temetetlenül heverjen ott a rácsapó kesejűnek édes étekül. Mondják, a jó Kreón rendelte így neked s nekem. Ismétlem, nékem. S már jön is, hogy akik még nem tudják, azok vegyék fülükbe tőle, s szívlejék meg, mert komoly parancs ez, és ki ellene rugódozik, a városban a néptől megkövezve vész. Így van ez. És hamar megtudhatod, ki vagy. Nemes szülött, vagy hősök gyáva gyermeke. Ha ez igaz, ó nyomorult, mi haszna, hogy kötök vagy oldok? Mit érek vele? Döntsd el. Segítesz tervemben, s bűnhődsz velem? Mi vészes tervről szólsz? Miben gondolkodol? Kezed a holtat fölemelni bírja-e? El akarod temetni? A városnak tilos. Fivérem ő, s fivéred. Ha te nem teszed, én eltemetem. Ó, jaj! Jusson eszedbe, mint halt Oidipos atyánk, dicstelenül, mint emberek útállata, midőn nyomozni kezdte rejtett vétkeit, és megtudván szemét kezével vájta ki, s ki egy szemében anyja volt, s a hitvese, nyakára hurkot kötve zárta életét, s végezetül még a két fivérünk egy napon egymásnak esve szörnyűségesen bukott testvérkezekkel osztva egymásnak halált. Családunkból magunk maradtunk. Észbe vedd, mi írótul halnánk a törvényt megszegve, ha megsértenénk királyurunk parancsait. Ó, nővér, ne feledd, hogy gyengenők vagyunk, és férfiakkal vadcsatát nem állhatunk. Vagyunk alattvalóik, erősebbek ők, tűrnünk kell tőlük még ennél szörnyűbbet is. Földmélyi halottainkhoz rimánkodom bocsánatért, hogy erre kényszerítetem. Dacolni a királlyal nem merek. Bolond ki többet vállal, mint amit végezni tud. Ha tetszik, légy te bölcs. Szegény fivéremet elföldelem, s szépen halok szép tettemért. Mint kedvesük, szeretteimmel nyugszom el szent bűnömért. Hisz tetszenem sokkal tovább kell majd a lentieknek, mint ezeknek itt. Mert ott örökre nyugszom. Te tessél nekik, és gyalázd meg az Istenek törvényeit. Nem gyalázom meg, hanem arra nincs erőm, hogy harcot álljak a város ellen magam. Csak mentegesd magad. Én elindulok, és drága fivéremre hantot hantolok. Szerencsétlen! Téged de szörnyen féltelek. Engem ne félts, féltsed a magad végzetét. Szándékod el ne árult senkinek. Sötét titok maradjon. Róla én is hallgatok. Beszélj csak róla, még jobban megvetlek úgy, ha titkolódzol, mint hogyha hírezteled. Forró a szíved dermesztő tettekhez is. Tetszem azoknak, akiknek kell tetszenem. Ha képes lész, de hogyha képtelenre vágysz... Ha képes nem leszek, úgy fölhagyok vele. Már eleve nem kell hajszolni képtelent. Ha így beszélsz, még meggyűlöllek, és halott fivéred is meggyűlöl ellenség gyanánt. Csak hagyj.
Hadd érjen engem balgaságomért keserű végzetem. De annyi szenvedés nem érhet, hogy ne szenvedjek dicső halált.